Hogy is indult nem sokat, több mint 60 évvel ezelőtt ez a város? Ugye volt a Magyar Dolgozók Pártja, és annak volt egy határozata. A Dunaújváros történetéről mesélt Csána Gábor polgármester az Interciza Múzeumban tartott sajtótájékoztatón. Május 21 és 22-e között ugyanis nemzetközi történész konferenciát tartanak városunkban, amely az egykori szovjet blokk országaiban felépült szocialista iparvárosokkal foglalkozik. Az eseményre a világ minden tájáról érkeznek kutatók, többek között Franciaországból, Németországból, Oroszországból, Ukrajnából, Lengyelországból, illetve az Amerikai Egyesült Államokból is. Ide jártam középiskolában, édesapám itt dolgozott a vasműben, én is dolgoztam ott egy ideig, tehát volt egy személyes kapcsolat ezzel a településsel, ezzel a gyárral. Molnár Mihály a konferencia egyik szervezője elmondta. A nagyszabású rendezvényen szó lesz a szocialista városvezetésről, művészetről, illetve a felépített szocialista városok formatervezéséről is. Elmutassa azt, hogy Dunaújváros hogy indult, illetve hogy Dunaújváros nem egyedül volt akkor Kelet-Európában, hanem Romániában, Szlovákiában, Csehországban is létrejöttek hasonló városok, és nagyon izgalmas azt tudni, hogy ezek a városok, az ott élő emberek hogyan élték túl a rendszerváltás, a gazdasági válság krízisét, és milyen is az élet most ezekben a városokban. Mik az azonosságok, mik a különbözőségek, és erről is fog szólni ez a konferencia, ezért izgalmas. A támogatásunk leginkább a tudástranszfer tevékenységünk a mindennapi tevékenységünkhöz illeszkedik, illetve a közhasznú szerepünknek egy remek megnyilvánulása. A sajtótájékoztatón Virág László, az egyik helyi non-profit Kft. Vezérigazgatója is részt vett. Mint mondta, az idén 65 éves Dunaújvárosban rendezett konferencia a magyar tudományos élet egyik kiemelkedő eseménye lesz. Ilyen jellegű konferencia eddig nem volt, és ugye a város 65 évfordulóján igenis büszkék lehetünk arra, hogy ez a város jelenleg itt tart, ilyen szép eredményeket ért el az elmúlt időszakban is. Az angol nyelvű konferenciát május 21 és 22-e között rendezik meg a Dunaújvárosi Főiskola A épületében. A részvétel ingyenes.